Jó napot kívánok, sziasztok! Ez a videó azt fogja bemutatni, hogy éltem meg azt a bulit, amin a hétvégén részt vettem, és hogy milyen is volt az egész Hollókőn. És kérdezd meg, hogy hol megyünk. Hová megyünk? Hollókőre megyünk bulizni. A tervem az volt, hogy videókamerámmal megörökítek minden egyes apró mozdulatot, így adva egy teljes képet arról, milyen is volt ez a buli. Azonban erről 3 pálinka után valahogy sikerült megfeledkeznem. Csak 4 órával később jutott eszembe, hogy be kéne kapcsolnom a kamerámat, ekkor azonban már sok alkohol lefolyt a Dunán. Viszont ez egy fergeteges bulit eredményezett. Blame it on the boogie. Ne, best boys, you are... Ne, léci, ne. Blame it on the boogie. Figyelj! A paparazzit rakjuk már. Jó, oké, vettem, sziasztok. Nem tudom a neve, nézd az arcot, ismerem a bácsi, így ül a kocsmába. Na jó, igen, kérdezz bele. Akkor már inkább Ahogy láthatjátok, fergeteges volt a buli, mindenki önfeledten szórakozott. Ispán a királyszám! A kurva élet! Ispán! Az is elnyomja! Magyar karok! Hogy leplezzem, valójában nem is ez az évszázad bulia, próbáltam extrém kamerázásokat belevinni a dologba, hogy valamivel feldobjam a képet. Vágás. Igen, vágom akkor. Láttam-e kacsát tojózni? Na, hát az olyan. Amikor a klitoriszát így oda. Alig jött ki mindenki. Az volt, hogy... Ispán, nem mászunk be a várba? Bocs. Semmelyik buli nem lehet teljes, ha nincs benne egy kis karaoke. Szerencsére egy jó hangú társaság jött össze. Tomi! Kussolj be! Tomi! Nem hittem volna, de Egy kicsit tedd lejjebb a térdedet. Így jó. Nem hittem volna, de a Balazsi Gyarmat dala országos hírnévnek örvend, így ez sem maradhatott ki a repertoárból, és még a pestiek is kívülről fújták a szöveget. Hazavezette, itt laknak a haverok, barátok, ismerősök, rokonok, családok, 100 éves út, egyben álmok múltak, jövőnk jelent, Balazsi Gyarmat. Egy hollókői buliból sem hiányozhatta a hollókői vár. Azonban fény hiányában ezt a kamerában már nem sikerült megörökítenem. Csak pár 40 másodperces expozícióval készült kép ad tanúbizonyságot arról, hogy tényleg ott voltunk. Azonban teljes egészében nem tudtuk bevenni a várat, csak a várudvarra jutottunk. A vár épp felújítás alatt volt, és mi pedig a biztonsági kameráknak már nem akartunk mutatkozni. Hazafelé még egy keveset törvényt sértettünk, de aztán mindannyian nyugovóra tértünk. Köszönöm szépen a figyelmet! Cselórend Diary videója volt. Komolyan! Azért, mert itt nincsen fugáz. Azt akartam mondani amúgy, mert itt nincsen fugáz. Lémból, lémból, lémból,